20 000 forint volt ez a kis doboz, de muszáj voltam beszerezni, mert az Ascendant Heroes nyilvánvalóan a legjobb szett az utóbbi időben. Nem csak azért, mert van esély belőle Gutpacket nyitni, amikor ugye minden egyes lap egy adott csomagban ritka, nagyon drága kártya, hanem mert több olyan lap is van ebben a szettben, amely több száz vagy akár több mint $1000 ér nyers formában, és hát nem véletlenül, hiszen gyönyörűek. Úgyhogy nézzük, hogy ebből a 6 pakból hány hitát tudunk kinyitni. Az EX, vagyis a Double Rare lapokat és az annál ritkábbakat nevezzük hitnek, mivel azokat nem minden pakból lehet kinyitni, és hát eddig 1-ből 0, de nézzük a másodikat. Ebben a szettben egyébként behozták a Megalt Rare kártyákat is, ami egy újabb ritkasági forma, és nagyon tetszenek. Ilyen képregény stílusuk van, és japán felirat van rajta, a japán kártyákon pedig angol felirat van, de mindegy, lényeg, hogy jól néznek ki nagyon, de ez eddig 2-ből 0. Nagyon fájdalmas lesz, ha nem nyitunk semmit, úgyhogy nézzük a harmadikat. Ti nyitottatok már valami ott ebből a szettből? Dobjátok már be kommentbe. Gutpack? Nem Gutpack, de nagyon elhittem, mivel ugye a Gutpackek azok mind Hollows Energy-vel is kezdődnek, úgyhogy mindig arra lehet számítani, hogyha azzal kezdünk. Na, egy Glass Trampid. Na, ez már egy full art kártya, ez már valami, úgyhogy eddig 3-ból 1 hitünk van. Nézzük, hogy a maradék 3-ban még lesz-e valami. Azért sokkal jobban örülnék valami full art Pokémon kártyának, már nem azért a supportnál egy kicsit menőbbek azok, de annak már örülünk, hogy nem üres kézzel távozunk, úgyhogy nézzük a negyediket. Itt van egy Frostmoth, egy Grabin, és egy Dustox, és egy Okidoki. Hát Okidoki, de igazából ez 4-ből 1, tehát ez nagyon rossz arány. Nézzük, hogy lesz még valami, még van 2 pakkunk hátra. Léci, valamit dobjál már, Léci, ne érjen szemét hozzám, te szett, annyira jó lenne valami jót nyitni belőled, Clefairből és mögötte. Megaltak, halucsajom, EX, nem tudom még hogyan hívjam, mi lap. Nagyon jó, nagyon tetszik, úristen, de jó, és nagyon színes, és halucsát is nagyon bírom. De menőn néz ki ez a kártya. Na 5-ből 2 az már jobb arány. Nézzük, hogy a 6-ból, az utolsóból sikerül még valamit nyitni, és akkor nagyon durva lenne, akkor fele arányban nyitnánk hiteket. Nézzük, Lili, Spiritomb, Obstagoon, egy Braviary és Voltorb EX. Na, hát meg is van, fele-fele hitarány. Pénzügyileg rohadtul nem érte meg, de attól még nyilván a szép kis kártyáknak örülünk.